It is such a pleasure to meet you, Mrs. Charles. Hi. We had an agreement, no female assistant. Deres forhold eksisterer kun You even said that you wish that you were single so that we could be together. i hendes fantasi. Try to commit suicide naked in your bed in your hotel room. Se Beyoncé Knowles i fredagsfilmen Obsessed, premiere kl. 22 på TV3. It was VIP all the way. It's wonderful to have money, but you have to work for it. In Beverly Hills, it's who you know, and I know everyone. We have to suffer for beauty. Come on! Real Housewives of Beverly Hills, premiere 6. juni på TV3. Mi a fene folyik itt? A vadonatúj 10. évaddal. Jól vagy? CSI a helyszínelők. Csütörtökön 21 óra 20 perckor a Viaszat 3-on. Do you feel lucky? Punk. Det bør du. Klinteren ordner opp på Viasat 4 hver søndag. Go ahead. Make my day. Den skyteglade politimannen, den mystiske presten, musikeren, krigspiloten, revolvermannen og enda flere klassikere. Shit out of luck. Kuler og krutt med Klinteren. Clint Eastwood, søndager 22:30 på Viasat 4. Jó reggelt, angyalok! Jó reggel, Charlie! Ez most egy hosszú, kemény menet lesz. A 3 legendás angyal visszatért. És harapósabb, mint valaha. Charlie angyalai kedden 22 óra 30 perckor a Viaszat 3-on. Trükkös fiúk hete a Viaszat 3-on. Beszállsz vagy nem? Las Vegas, ha? A játszmában. Hozd a dohány, ne húzd az időt. Neked nem osztottak lapot. Ez rengeteg pénz. Szerez magadnak. I like to spend my cash. I want to be first class. And I may be a recent time. Am I ever gonna stop? When to be Americano, Americano, Americano. In Maria Napoli. Trükkös fiúk hete jövő héten a Viaszat 3-on. 2000 verseny évente. 10 000 pilóta. 75 millió rajongó. A látványos és kivételes izgalmakat kínáló gyorsasági autóverseny most Magyarországra érkezett. Az igazi hétvégi program. NASCAR. Jövő héttől kizárólag a Viaszat 3-on. Visszatér az első küldetéséhez. Az első gyilkosságához. És most én kérdezek. Rossz emberrel szórakozol. Magyarországi premier. Nikita, kedden 21 óra 15 perckor a Viaszat 3-on. Sorozatok tavasszal csak nálunk. Magyarországi premierek kizárólag a Viaszat 3-on. A nemzeti
Nemzetközi sikersorozatok folytatódnak, kizárólag itt, a Viaszat 3-on. Ízekre foglak szaggatni! Fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around here, I'll make you Halló! I get one down in a second. Garibaldi divatrendőr, tessék! Menjünk moziba? Én ezt tudnám. TV6. Január 28-ától keresse a helyi kábelszolgáltatójánál.